Hello, hello, sziasztok, nem, amúgy nem. Vagyis de, sziasztok, csak nem parodizáljuk ki Sirius, ugye? Na, hát beszélj már te is. Sírogáljál meg nekem. Na, ami most még megint 40 van, de fogadjunk, hogy a videóban 20-at láttok. Igen, fogadjuk, hogy a videóban volt, ha sarokban 20-at fogtok látni, de mi 40-et látunk. Igen, mi nekünk egy piros 40-es van, nektek fogadjunk, hogy 20-as Ez így lesz. nagyon érdekes, nem tudjuk, hogy van, de reméljük, hogy már jót rögtük rajta. Ja, na, amúgy elkezdjük ezt a cuccot? Hát, kezdjük. Mondjad te. Jó van. Sziasztok, amúgy én Martin vagyok, Patrik meg Patrik. Igen, Patrik vagyok, Ez egy dispenser, és felette van egy gomb, és hogyha megnyomom, akkor kidob egy ilyen követ. Szóval tök jó. Itt van egy dispenser, és előtte víz, és hogyha megnyomom, akkor kidob egy... Hoppá. Hajót. Igen, Vele. jó esetben. Hol van a hajó? Persze. Hajó. Huha. Hajó. Csónak. A csónak? Tudok írni. Csónak. Hóval? Aha, de jó, megvan. Igen. Beletesszük a csónakba. Így. És megnyomom, kidobja. Zsír. Szuper, be is tudja szippantani. Nem tudja beszippantani. Nem baj. Ne rehegjél. Még kezdő vagyok. Igen, szóval ez egy dispenser, és kidobunk, akkor itt egy minecartot. Ez tök jó, mert beleülök és szépen. Na igen. Van ez a... Ez azért jó, mert nagyon nagy rendszereket meg lehet spórolni, tehát eddig olyan nehéz volt, piszton kellett hozzá, emellett minden, annyi kilódás volt, hogyha Minecraftot akartunk spavnolni redstone jellel. Tehát az életed megmondtad, most meg nagyon könnyű. Ja, itt ezek meg ilyen cuccok. Igen, Vizet kidob, ugye ez meg itt a lávát kidob. hajó, a szippantás meg a Minecraft, az ugye mind az 1.3.2-vel jött be, szóval 1.2.5-et nem tudjátok megcsinálni. Ja. Most tök És jó, ugye, mert... ha megint sötét elkap van. a dispenser, akkor vissza is szívja őket. Igen. Na. Szóval itt van egy ilyen... igen, aztán hogy néztem, hogy ez itt ilyen cuccos. De jó. Igen. Szóval jelet kap alulról a redstone, és 15 jelig, ugye 15 jelig. 15 Ez a 15. blokk. Azt hiszem ez, igen. És eddig tart, itt pedig már nem tart a jel. Tehát a redstone jel 15 blokkig terjed, ezt kimondhatjuk. A 16-nál már semmi nem tudsz vele csinálni. Maximum a 16. blokkra tudsz rakni egy repeatert, és akkor a 17. az meg mint teljes jel alatt lesz. Ja. És itt úgy lehet tovább vinni a redstone jelet, hogy hát vagy fákjával, de az bonyolult, vagy ugye repeaterrel. És lehet késletetni. Igen, az repeater meg késlelteti a jelet. Így Ugye? egy tikket, így 2 tikket, 3-4 tikket. És ugye egy tick az 0,1 szekundum, tehát egy repeaterrel 0,4 szekundummal tudjátok késletetni a redstone jelet. Ja, amúgy még jó, hogy mindig ott 40-es van nekünk. Nektek fogadjunk, hogy szó. Na mindegy. Igen, ez a blokk, ez itt jelet ad, hogyha én megnyomom a gombot, vagy váltogatok. Igen, ugyanez, tetejére is tehetek redstone-t. Igen, ez. Aztán, ez itt micsoda, Patrik? Ja, igen, tudom. Mondjad? A fák, nem, a váltó és a gomb nem csak lefele, hanem elveszem, felfele is vezeti a redstone jelet, szóval ha én ezt leváltom, akkor fent is és lent is a jel, ugye felső nem kell az alsóhoz, az alsó nem kell a felsőhöz, szóval ezen lehet trükközni, és így nagyon jó elrejtett rendszereket is tudok csinálni, hogy akkor, tehát most vegyük az, hogy ez itt egy fal, itt nincs semmi, és akkor ezzel nagyon jól át tudjátok dugni a rendszereket, de közben meg lent aktiváltok valamit. Szóval ez így nagyon jó. Tök érdekes. Hát, ez mi? Hát, hogy lehet jelet adni így fákjával, meg... Hát de ezt mindenki tudja. Mindenki. Igen, aztán jelet vezetsz egy blokkba, és úgy látom, igen, hogy ami rajta van fákja, az kialszik, és ugye nem viszi tovább a jelet. Ugyanez, hogyha a másik oldalára tesszük a fákját, akkor fordított jelet kapunk. Tehát a fordított jel az nagyon fontos. A fordított jelet minden nagyobb redstone rendszerben használják, tehát ez nélkülözhetetlen. Ezt ugye mindenkinek tudnia kell, értenie kell, hogy akkor mire való a fordított jel, és hogy hogyan kell megcsinálni. Ja, amúgy pont azt beszéltük, hogy helyspórolás szempontjából nagyon logikus dolog ezt használni. Igen, aztán ez egy 2 csatornás rendszer, igen. Azt mondtam múltkor, hogy ilyen csapdáknál lehet alkalmazni, hogy ide is teszünk egy ajtót, meg oda is teszünk egy ajtót, és akkor így kinyitjuk,
vagy, Patrik, értettél. Négy, és akkor... Ja, így váltogatod. Hátra megy, előre megy. Na, szóval mindegy, tök egyszerű dolgokat is lehet vele csinálni. Az, igen, ez meg vertikális redstone vezetés. Lehet így is csinálni. Most ez a paraszt módszer. Ja, úgy Szóval, csinálni. mi az, függőlegesen redstone-t úgy vezetünk, hogy ugye mondtuk, hogy a blokk az vezeti a redstone, tehát hogyha ugyanúgy azt már megtanultuk, hogy ha ezt csináljuk, deaktiválja ezt a fekete redstone fákja, mivel nem fogja ezt deaktiválni, mivel nem ég, ezért ez fel fog gyulladni, és mivel Kigyullad. ez ég, ezért ez a fákját deaktiválni fogja, és mivel ezt nem deaktiválja senki, semmi, ezért fog redstone-ját adni. Ez ugye egy nagyon okos naptól kitaláltak, lehet, hogy mocsult. És akkor Hát valószínűleg. igen, és így lehet vezetni vertikálisan redstone, nem pedig így is lehet, csak így nagyon lassú, munkaigényes, és akkor itt Meg már alig van, és itt anyagi már igényes alig is. van jelelat a redstone, tehát ott Ja, meg ja, ja. teljes jelelat. Folyton repeaterozni kell. Igen, és akkor nagyon lassú. Késik a jel. Stb. Igen, ugye lefele vezetni redstone. Ugye ez mert még csak felfele volt. Így lefele Lefele mehet. másképp kell. Mert hogyha ezt csinálnánk, akkor látjátok, hogy ez itt nem fogja működni, és ugyanúgy el alatt marad bármit fesztiválunk itt akármi. Na, így lehet lefele vezetni a redstone-t, ezt meg is De ezt már épít- megépíted? Igen, ezt meg is Építs már meg még egyszer. Igen, Előző videó nem sikerült. igen, már jó párszor próbálkoztunk. És ugye építünk két, hogy hívják ott, oszlopkát, és a nem kellő, jól mondom, nem kellő blokkokat kivesszük, és hogy egy sorban nem lesz. Belülre minden blokkra rakunk redstone fákját, Ja. és a blokkok tetejére Redstone-t. pedig redstone-t. Ja. És ugye ezek folyamatosan deaktiválják a Ja, kialudtak a jobb oldali fel. igen, ki is aludtak, és hogyha jel alá rakjuk... Hova tűnt a... mindegy. Hogyha jel alá rakjuk ezt a redstone-t, akkor ez deaktiválja a fákját, ez pedig folyamatosan át fognak menni a aktiválom, vagy az aktivált redstone fákják a jobb oldalra, tehát ez gyakorlatilag így néz ki. De ugye ezt nem tudom, Karral is nem lehet. tudom, hol tűnt a váltom, biztos Martin eljátszotta, de Ja, volt. ezt váltóval sok könnyebb. És akkor itt pedig ki lehet vezetni a redstone-t. Tehát akkor így vezettünk redstone-t vertikálisan. Ha jel alatt van, az is jel alatt van. Ha nincs jel alatt, akkor az sincs. Mármint fordítva. Igen. Igen, folytatjuk. Ugye ezt már mondtuk, hogy a redstone az, vagy a blokkok vezetjük a redstone-t. Tehát hogyha ez így nem működik, tehát hogyha ide rakunk a blokk elé egy repeatert, akkor az annyira erős ad a blokknak, hogy a következő blokknál is jel alatt lesz a redstone. Ugye mutatom, hogy a redstone nem működik, tehát nem, ez így nem. Csak így. És ezzel nagyon jó rendszereket nem lehet csinálni, ott mindjárt meg is mutatom majd. Van nekünk pisztonunk, kettő fajta, a ragacsos és a nem ragacsos. Ugye a ragacsoshoz, ha jel alatt teszünk, kitolja. Viszont ha elveszik a jel, visszahúzza, ezért ragacsos piszton, amíg ez a rendes piszton nincs itt, tehát az ott hagyja. Az ott hagyja. Ez így nagyon hasznos, a pisztonokkal mióta vannak, nagyon jó rendszereket lehet csinálni. Majd lesz egy pisztonos ajtó. Igen, tutorial biztos videó is. videót is fogok csinálni. És ugye ezt, amit mondtam, hogy ugyanezt ott megépítve, ez a redstone mind a három pisztont aktiválja. És szóval ez a redstone jel, ez nagyon előnyös, úgyis, hogyha fákjával csináljuk. Tehát, hogyha fákjával csináljuk, akkor is. Szóval ez így nagyon jó, mert ugye, hogyha csak simán belevezetünk egy pisztonba egy jelet, akkor az aktív lesz. Viszont ha csak mellette van, van már piszton. Viszont ha csak mellette van a piszton a jel mellett, akkor az nem lesz aktiváló, tehát látjátok, hogy akkor ez most nincs aktiválva. És ezért nagyon hasznos, mert mivel ez így nem megy bele semmibe, hanem csak simán jel alatt van, ezért mind a háromnak jelet ad. Igen, a repeaterök azok visszafelé nem vezetik a redstone, szóval ez jel alatt van,
tudom, meg éjjel el tudom rakni, ezt viszont visszafele nem tud jönni. Ez kombinációs záraknál meg biztonsági rendszereknél nagyon előnyös, Igen, hogy két oldalról is nyitják, Igen, zárják. igen, és ugye a vasajtót is csak redstone-jel lehet nyitni. Hát a fát az rendesen is, de a vasajtót csak redstone-osan. Igen, ugye Vagyis vannak adminok? ezek a levédés pluginok, ugye, amikkel már a vasajtót is tudjuk jobb egérgomban. Ja, a szerveren De a az működik. hagyományos redstone, vagy a hagyományos Minecraft plugin nélkül, bucket nélkül, minden nélkül, ott csak redstone-jel lehet nyitni. Nocsi tervezte. Vannak nekünk pressure plate-eink. Ugye ezeket nagyon könnyen eldugni. Van kétfajta pressure plate, a kő és a fa. Ugye Innen már eltűnt. igen, ezt ugye alig látni, de épp ez a lényege. Szóval én erre rálépek, itt alattam meg valami tudtom nélkül valami redstone-t aktivál, tehát akár csapda lehet, piszton, minden, tűz, akármi Ja, láva. a csapda, kész. Igen, szóval csapda. Ugye ez is így lehet alulra is, jobb oldalra, minden oldalra vezeti a redstone-t. És van nekünk egy ilyen nagyon jó kifújításunk, a tripwire. A tripwire-re olyan csapdákat lehet csinálni, hogy a levegőben nem muszáj a földre, a levegőbe is el tudjuk helyezni a csapdát. Szóval itt, nem tudom, látjátok-e? Nem, csak látszik. Igen, de csak látszik. Ezzel tudom a levegőbe helyezni, és gyakorlatilag a áldozat az úgy át tud menni ezen, hogy észre sem veszi. És akkor nem muszáj lámpát rakni. Hát Siriusnak van egy ilyen, hogy kihúzza alól a Igen, cuccot. Mi azt majd Földet. belinkelem a Siriusnak azt a videóját, szóval. Hehe. Látjátok, hogy redstone, Jelet is lehet adni Tripwire-re. igen, és nyilván erre való, tehát nem arra való, hogy lámpagyújtogatásra, hanem arra, hogy ezzel is csapdákat csinálunk. Tehát ez kifejezetten a csapdákra koncentrál ez a Tripwire, és ugye ez így tök Hát a jó. várkapunál vagy bárminél lehet ezt Igen. használni. Ez nem érdekes, csak annyi, hogy redstone lehet aktiválni a redstone lámpát is. Alulról. Redstone lehet aktiválni, nyitni, zárni a kaput is, nem tudom. Amúgy én ezt nem tudtam. Jobb egérrel, igen. Nem, de redstone lehet aktiválni a csapóajtót is, ugye pontosan hívják is karral. Na igen. Ez is kombinációs záraknál fontos. Ugye, hogyha itt levezetünk egy redstone-t, akkor ugye az automatikusan összeköti. Tehát, Ja. hogyha így rakunk egy redstone-t, akkor az automatikusan összeköti. De, hogyha így rakunk egy blokkot, akkor az úgy nem Blokkolja. lesz oké. És nem muszáj ezt a blokkot nekünk raknunk, hanem egy piszton is betolhatja, meg is elmondhatja. Így blokkolja a jel továbbítását. Igen, így kombinációs zárak szoktak szintén működni, hogy a illetéktelen behatolók nem tudnak bejönni, és akkor ha ez meg ez van, akkor deaktiválja a jelet, és akkor nem nyitja ki az ajtót, meg ilyesmi. Na igen, ezek pedig már az ismétlőrendszerek. Van, én két fajtával szoktam törődni, amit szoktam használni. Én Van meg ez- semmit. Van ez a fajta, meg van ez a fajta. Én ezt szoktam használni, de ez nem tudom miért szeretem, mert a műszar. De ez egy. Ugye, ha jelenleg rakjuk ez a karral ezt a redstone-t, akkor ugye jelet ad ennek, ez nem csinál semmit, mivel visszafelé nem megy, a repeater viszont aktiválja ez a redstone, ezt a repeatert, ez átmegy ide, ez aktiválja ezt, ez aktiválja ezt, Mutasd és meg. így körbe-körbe ér a jel. Mutasd De meg. hogyha túlságosan hosszú jelet adunk, akkor ugye rövidre zárjuk, és ugye hiába csinálunk akármit, így Bezártad. tönkre megy a rendszer. De hogyha elég rövid jelet adunk, tehát amíg nem ér körbe a redstone jel, Nem jött össze, igen. ö, Ne kapkodj. így, tehát így, Így. akkor jön és ad ismétlő rendszer, tehát így beindítottuk, és akkor ez így már megy is, akkor ide rá tudunk kötni egy pisztont, és akkor Másik oldal. Hát igen, most elég gyors ez a jel. Na, jó lesz Na már. igen, van a másik fajta ismétlő rendszer, megint beragadt, az ez. Na ez úgy van, hogy a Ezt te jobban szereted, redstone nem? fák, tessék? Ezt te jobban szereted, nem? Ezt jobban szeretem, én mindig ezt használom, bevallom, de itt nagyon könnyen beragad a jel, ugyanis az a rossz a redstone fákjákban, hogy ha nagyon gyors jelet adnak, vagy kapnak, akkor
beragadnak. Tehát látjátok, hogy itt, hops, látjátok, hogy itt beragadnak, így beragad, és egyszerűen nem tudunk be semmit csinálni. Azaz tudunk, csak beragad, és ez a rendszereknél ez annyi nem jó, hogy amikor befeded meg, akkor minden, és akkor most beragad egy fák, és akkor hú, akkor most szét kell bontani az egészet, meg ilyesmi. Na ez nem jó ebben a megoldásban. Na ezt úgy tudjuk aktiválni, meg megépíteni ezt a ismétlőrendszert, hogy ide rakunk egy redstone-fákját, ide egy repeatert, hogy ne adjon olyan hosszú, vagy ne adjon olyan rövidet. Keresztbe kell tenni a repeater. Igen. Későtetjük, hogy ugye ne ragadjon be a jel. És itt kell kivezetni hogy hívják ott, a redstone. Ez ugye ezerszer lassabb ezeknél, mert itt ugye nem redstone fákával üzemeltetjük, azért nem tudnak beragadni. De ez sose fog beragadni. Ez viszont, hogyha túlságosan gyors jelet adunk, akkor mindjárt be is ragad. Hopp, be is ragadt. Tehát látjátok, akkor eleve ennyi a rendszer. Ezért ajánlatos ezt használni, majd én is rá fogok szokni, nem tudom, miért szeretem azt. Na akkor úgy látszik, itt nincs megépítve más, szóval már ennyi is volt. Sziasztok!